Sziasztok! Üdvözöllek ebben a gameplay bemutatóban, itt a játék bemutatóban. Hát szemem elé került ez a játék, ez a Tow Truck Simulator, annyiba az egész, hogy gyakorlatilag kocsikat kell elvontatni egy ilyen vontató autó segítségével. Hát iszonyat jó játék, tényleg hihetetlen módon le tudja kötni az embert, körülbelül 5 percig, és utána már szitkozódik. Hát akkor kezdjünk is bele, tehát a játék ilyen, Full HD-ba látszik a képernyő jó felső sarkán, már 44 percet beleöltem, és összesen 2 darab autót sikerült a helyére ráncigálnom. Tehát valami félelmetes teljesítmény, a játék elején belépsz, választhatsz 2 autó között, a piros platós között, illetve a jobb oldalán lévő szürke platós között. Én alapból a szürkét adja, de én úgy gondoltam, hogy ez a piros ez nekem bejön. VASD-vel navigálunk, csodálatos grafika, egyszerűen a teherautó nem fordul, alig fordul, van belső nézetünk is, tükrök semmi, grafikai beállítás szinte kimerül abba, hogy, hogy megválasztjuk a 16:9-et, illetve hogy mekkora felbontásba játszunk. Amint látható, a bal felső sarokban a térképek jelzik a pontokat, ahol fel kéne kapnunk azokat a kocsikat, amik rossz helyen állnak. Iszonyat nagy macera egyébként. Szerintem ezt megoldhatták volna gyorsabban is. A hidraulika gyakorlatilag, mikor kocsi kerül rá, kocsit akasztunk rá a hidraulikára, nem megy. Vonszolja magát. Na, meg is látogatjuk ezt a piros pontot. Íme itt van az elkövetőnk. Ez végülis egy ilyen tutorialként is felfogható, bár nem hiszem, hogy nagyon játszana vele bárki is. És itt levesszük a hangját. Na, ennyi. Vagy egyesen hagyom, vagy ennyi. Na, szóval, na. Na mindegy. Tehát úgy gondolom, a játékból alapból lehet, hogy olyan, hogy esetleg elakadás jelző, vagy valami, hogy azért mégiscsak felhívjuk a figyelmet, hogy itt vagyunk, vagy hogy be lehessen kapcsolni a sárga megkülönböztető jelzést. Hát egyiket se. Na a lényeg az, megálltunk a szekére, nyomunk egy kettes gombot, utána nyomunk egy entert, akkor felkapja magának szépen ezt a kis keretet. Ha ezzel végeztünk, egy kicsit meg kell emelni ezt a keretet. Egyébként az F1-jel be tudjuk hívni, hogy mivel mit lehet csinálni. Hát eleinte nem egy egyszerű mutatvány, ezért nekem is kellett egy kis idő, mire rájöttem, hogy mi a helyzet. Na, annyi a lényeg még, hogy ami nagyon fontos, hogy le kell talpalni a szekeret, mert az előbb nem talpaltam és úgy felborultam, mint állat, úgyhogy elkezdjük szépen letalpalni a szekeret. Hát ezt is egyesével kell csinálni, szóval megőrülök. Ráadásul ilyen gyors ez is, jó. Kicsit megtalpaljuk, jöhet a másik oldal. Hát ez ilyen létfontosság. Gyakorlatilag leengedjük ezt, és ez még fentebbre indul, ez még lassabbra jön le. Jó, megemeltük, fajnul. Még egy sarok, hopp. Jó. És akkor most elkezdhetünk operálni magával a szerszámmal, készülékkel. Hát a föllel gombokkal lehet manőverezni, forgatni a 4-es, 6-os nampados gombokkal lehet, illetve ki, illetve visszahúzni a hidraulikán kezem részét, azt pedig a plusz és a minusz alatt ugyanúgy a nampadnál. Fajnul ráállunk, amíg látnunk is valamit, érzékeny eléggé a pontosságra. Itt ez valami hihetetlen. Nyomunk neki egy entert, ezt felkapja, egyébként a NAM 5-öt írja rá, de ez egy baromság. Ezzel kell felkapnunk, és látszik, hogy már a hidraulika már szenved is. És
mindjárt neki húzzuk az autónak az elejét a falnak. Mert hát miért ne? Így van, szépen visszaszenvedjük. Tizenöt autót kéne bevinni, ez a mission egy, akkor kíváncsi vagyok, mi a kettő. Illetve nem vagyok kíváncsi, körülbelül azt, hozzá 30 autót, és akkor mondjuk egy órába beleterik 3 autónak az elvitele, akkor csak 5 óra a mission egy, ha az ember addig nem veri szét a monitort. És akkor... hát én nem is tudom, hogy ki az, aki ugye ezt így végig tudna játszani. Most így poénnak jó, hogy kicsit leköti az embert körülbelül 2 autóig, mintem. Legalább lehetne valamit upgrade-elni ezen a foson, hogy gyorsabb legyen a hidraulikája, vagy valami. De semmi. Minősíthetetlen a kameraállás is körülbelül, tehát... Örülnek itt esetleg a másik kameraállásból, de hát... Istenem. Ez meg a segítség, nagyszerű. Én nem is tudom most mire fókuszál ez a kamera, hát ez már megint bebugosodott. Szépen ráállunk a platóra. Ha látnék is valamit, ezt nem hiszem el. Na. Eddig meg az F2-n volt jó. Se baj. Úgyhogy 7 alatt irányba állítjuk, hogy a rendszer is elfogadja, mert érzékeny a pontosságra. Jó, már jelzi, hogy körülbelül patent a helyzet. Na, csak le kéne valahogy rakni. Hát igen, még nem ártana. A hidraulikán nem lett, de még lehet húzni vissza. Jó, kocik, húzzuk meg, úgyis mikor lerakom, előre fog gurulni, ezt a végén még leesik az egész platóról. Úgyhogy szépen egy fény év alatt letesszük a kocsit. Ennyi idő alatt a gazdája körülbelül 3-szor kiszúrta, hogy mi ezt el akarjuk vinni. De senki ennyit reklamálni, biztos már nem kell az autó. És szépen leengedjük. Jobb oldalt egy kis villogó ikon jelzi, hogy oké a téma, nem mondjuk egy entert, és nem oké a téma. Jó, most meggurult, most oké a téma. Most fixálta, ki is éri alul. Most itt a kedvenc részünk, visszavetjük a talpakat. Így van. Ezeket is 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os gombokkal irányítom, illetve magával a nyilakkal. Na, csodálatosan ügyesen megvolt, jelzi, hogy mehetünk, benyomunk egy 1-es gombot, és már indulunk is. A nagyon szuperisztikus kocsinkkal. Kontrollál szétnézünk. Egy sem két sáv kell neki, hogy elforduljon ezzel a szarral. És valami félelmetes sebességgel tépünk. Látszik egyébként csak 5 perc, 4 másodperc fölül villog, annyi volt, amíg felpakoltuk a szekeret, szóval... Jó, lehet a való életben se rövidebb, mert azért könyörjön. Most tapossuk neki a gázpedált, mert majdnem 50-nel lepesztünk. Szétnézünk, bár az autók forgalmát halljuk, egy rohadt autót nem látunk az utakon. Így van, betesszük balra. Mert hát miért ne? Még jó, hogy a többi kollega lusta és nem dolgozik senki se. Így van. És tegyük le. Tegyük le ebbe a sorban, meggondoltam magam. Kíséri a zöld jelölt övezetbe, tegyem le a szekeret. Hát ezzel nem lesz semmi gond.
megint csak 5 percbe fog kerülni, de most kicsit csalunk. Rányomunk a kettesre, nyomunk egy entert, megemeli, rögtön le kell talpalnunk, de most csak a két, tehát csak a bal oldalát fogom letalpalni. Mert úgyis arra billen, ha billen. De már lehet, hogy már is rontottuk, na mindegy, kettesre rányomunk, és már emeljük is csoda szépen, körülbelül 10 perc múlva. Meg is vághatnám, 10 perc múlva folytathatnám a videót. Amíg ez megemegy, ez a csodálatos hidraulika. F2-vel, hát egy csomó beszarás. Eddig jó volt az F2-s kameranézet. Úgy látszik meg orrót ránk. Nagyszerű, felmehető magasba. Iszonyat fosok ezek a kamerák, kamerállások. Nyomom neki egy kis kiengedést, közben forgatjuk is.